Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Órok, amik átformálják az univerzumot, a Calabi-Yau terek titkos szerepe. Miért érdekesek a kozmikus húrok a húrelmélet szempontjából? Üdvözöllek a Nettanár csatornán! A mai napon a húrelmélet és a kozmikus húrok különös kapcsolatáról fogunk beszélni. Tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzeld el, hogy az univerzumot egy olyan szövetként látjuk, amelyben néha elcsúszik a varrás, vagy feszültség halmozódik fel. Ilyen feszülési vonalak lehetnek a kozmikus húrok, olyan vékony, hosszan elnyúló, de roppant energiadús struktúrák, amelyek az ősrobbanás utáni téridő szerkezetének hibáiként jöhettek létre. Ezekről a húrokról már sokat beszélt a klasszikus elméleti fizika is, de most képbe jön a húrelmélet, a modern fizika egyik legambiciózusabb keretrendszere. A húrelmélet célja, hogy a természet legapróbb építőelemeit ne pontszerű részecskékként, hanem egyedi rezgés mintákkal rendelkező húrokként értelmezze. Ez a kép nem csak a kvantummechanika és a gravitáció összehangolását ígéri, hanem egy egészen új szemléletet is az univerzum szerkezetéről. És itt jön a csavar. A húrelmélet nem csak új részecskék létezését jósolja meg, hanem teljesen új típusú téridő konfigurációkat is. Ezek közé tartoznak az úgynevezett stringi, vagyis valóban húrjellegű kozmikus húrok. A hagyományos kozmikus húrok olyan topológiai defektusok, amelyek a téridő szimmetria töréseiből születnek. Ezeket az objektumokat a nagy egyesített elméletek is megengedik, különösen a fázis átalakulások során, ahogy az univerzum lehűlt az ősrobbanás után. De a húrelmélet ehhez képest egy merőben más szintre emeli a kérdést. A húrelméleti kozmikus húrok nem egyszerű hibák a téridőben, ők maguk is a húrelmélet belső geometriájának, az úgynevezett Calabi-Yau tereknek a megnyilvánulásai. És itt válik a dolog igazán izgalmassá. Bizonyos kozmikus húrok esetén az extradimenziónk mérete nem állandó, hanem a 4-dimenziós téridőn belül változik. Például egy húr közelében kifeszülnek, majd újra összehúzódnak. Ez nem csak látványos geometriát szül, hanem fizikai következményekkel is jár. Energiamezők, gravitációs torzulások, sőt, talán megfigyelhető nyomok az égen. Ezek a húrelméleti kozmikus húrok olyan vákuum megoldások, amelyek nem csak matematikailag konzisztens módon illeszkednek a húrelmélet egyenleteihez, de fizikailag is értelmezhetők. Nem tartalmaznak szingularitást, stabilak és akár dinamikus változásokat, például topológiaváltásokat is megengednek. Röviden a kozmikus húrok és a húrelmélet találkozása olyan új világot nyit meg előttünk, ahol az univerzum szövete nem csak rezeg, hanem önmagát is újra szaghatja szelíden, de radikálisan. És ez még csak a kezdet. Hogyan változhat az extra dimenziók mérete a téridőn belül? Amikor a húrelmélet arról beszél, hogy a részecskék nem pontszerűek, hanem kis rezgő húrok, akkor ezt egy bonyolult színpadon képzeli el, olyan téridőben, amely nem 4, hanem 10 dimenzióval rendelkezik. A plusz 6 dimenziót azonban nem látjuk, mert ezek össze vannak hajtogatva, kompakt módon, valami elképesztően kicsi, de nagyon bonyolult geometriai alakzatba. Ezeket hívjuk Calabi-Yau sokaságoknak. Na de mi történik akkor, ha ezek az extra dimenziók nem egyszerűen ott vannak, hanem változnak is, a téridőn belüli helytől függően? Ez nem egy elvont matek feladvány, hanem egy kulcskérdés a modern húrelméleti kutatásokban. Mert ha az extra dimenziók összehajtása, vagyis a kompaktifikáció nem egy statikus dolog, hanem dinamikusan reagál a világra, akkor annak nagyon is valós következményei lehetnek. Ezt a fajta viselkedést a húrelmélet úgy fogja meg, hogy az extra dimenziók jellemzőit, például méretét, görbületét vagy szimmetriáját moduli mezőknek nevezi. Ezek olyan skalármezők, amelyek a 4-dimenziós téridőben úgy viselkednek, mintha tömeg nélküli részecskék lennének. És ami igazán izgalmas,
Ezek a mezők lehetnek téridőfüggők. Magyarán egy adott pontban az extra dimenziók mások lehetnek, mint egy másikban. Képzeld el, hogy egy belső gömb átmérője, amit mi nem látunk, de a húrelméletben létezik, egyre nagyobb, ahogy közelítesz egy kozmikus húrhoz. Vagy éppenséggel egy hirtelen elvékonyodást produkál, mintha az univerzum szövete kifeszülne, vagy lecsúszna egy dimenziós lépcsőn. Ezek nem csak hogy lehetségesek, de bizonyos húrelméleti megoldások kifejezetten ilyen dinamikus viselkedést mutatnak. Matematikailag ezek a megoldások azt jelentik, hogy a moduli mezők, vagyis az extra dimenziók paraméterei nem állandóak, hanem a téridő koordinátáitól függnek. A fizika nyelvén ez azt jelenti, hogy az effektív négydimenziós elméletben ezek a mezők egyfajta dinamikus szerepet játszanak, mint egy hologramon a háttérdíszlet, ami reagál a főszereplő mozdulataira. A kutatók ezt a helyzetet úgy modellezik, hogy az effektív Lagrange függvénybe beépítik a moduli mezők dinamikáját. Az eredmény olyan megoldások, amelyekben az extra dimenziók térben és időben változnak, és néha bizonyos helyeken teljesen kinyílnak, dekompaktifikálódnak, azaz végtelen nagyra nőnek. Mindez szigorúan konzisztens a húrelmélet szabályaival, feltéve, hogy a teljes tér a belső és külső együttesen egy Ricci-lapos, Kähler-típusú sokaság marad. Ez a gondolat új távlatokat nyit a kozmológia, a téridőgeometria és a kvantumgravitáció kutatásában is. Mert ha az extra dimenziók nem csupán rejtőzködnek, hanem részt is vesznek a téridő drámájában, akkor az univerzum valóban egy élő, dinamikus entitás. Nem egy meresz színpad, hanem egy aktív, alakváltoztató tér, amely önmagát írja újra, újra és újra. Milyen típusú kozmikus húrokat jósol a húrelmélet? A klasszikus fizika kozmikus húrjai olyan topológiai defektusokként jelentek meg, amelyek az univerzum korai szakaszában a szimmetriatörések során keletkeztek. Ezek a húrok végtelen hosszú, rendkívül vékony energiaszálak, amelyek körül a téridő enyhén megcsavarodik. A legismertebb példájuk az úgynevezett globális axionhúr, ahol egy fázismező csavarodik körbe a húr mentén, de amit a húrelmélet kínál, az sokkal mélyebb és sokkal furcsább. A húrelmélet saját kozmikus húrokat is jósol, ezek nem pusztán analógiák, hanem valódi húrelméleti vákuum megoldások. Az egyik legérdekesebb jellemzőjük, hogy nem csak a téridő görbül meg körülöttük, hanem az extra dimenzióbb szerkezete is drámaian megváltozik. Ezekben az esetekben a kompaktifikált dimenziók geometriája, például egy Calabi-Yau tér alakja vagy mérete már nem állandó, hanem helyfüggővé válik. Két fő típus emelkedik ki a húrelméleti kozmikus húrok között. Az első típus hasonlít a globális axionhúrokra. Ezekben egy moduli mező, például egy komplex szerkezetparaméter forog körbe a húr körül. Ez a forgás topológiai jellegű, és a mező úgynevezett monodrómiát mutat. Ahogy körbe megyünk a húron, a mező nem tér vissza önmagába, hanem egy szimmetria-transformált alakot vesz fel. Ez az effektus hasonlít arra, mint amikor egy fázismező tekeredik egy topológiai szoliton körül. A különbség az, hogy itt a mező maga az extra dimenzió geometriáját írja le. A második típus sokkal különlegesebb. Ezekben nem a húr körül alakul ki valami szokatlan, hanem maga a húr belső terében történik valami forradalmi. Az extra dimenziók ugyanis a húr magjához közel teljesen dekompaktifikálódnak, azaz szó szerint végtelen nagyra nőnek, mintha az univerzum szövete kihasadna a húr mentén. És ami igazán meglepő, ez a jelenség nem jár fizikai szingularitással. Semmi végtelen energia, semmi törés a téridő szerkezetében, csak egy gyönyörűen sima, Ricci-lapos megoldás. Ezek a húrok tehát valóban stringi, azaz húrelméleti jellegű kozmikus húrok. Míg a klasszikus elméletekben a húrok mindig szingularitásokkal küszködtek, itt a húrelmélet természetesen szelídíti meg a végtelent.
Az egyenletek úgy rendezik el magukat, hogy a dekompaktifikáció ne okozzon problémát, mint amikor egy buborék születik egy folyadékban anélkül, hogy az egész közeg instabilá válna. A húrelméleti kozmikus húrok egyik lenyűgöző tulajdonsága az energia per egység hossz kérdése. A klasszikus globális húrok energiája logaritmikusan divergens volt. Minél távolabb mentél, annál több energiát kellett figyelembe venni. De a húrelmélet ennél ügyesebb. A modulitér speciális, görbült geometriája, az úgynevezett Zemolodchikov metrika úgy elnyeli a divergenciát, hogy az integrál végül véges marad. Így ezek a húrok nem csak matematikailag konzisztens megoldások, hanem fizikailag is kezelhetők. Ráadásul van még egy érdekesség. Ezeknek a húroknak nincsen igazi magja a klasszikus értelemben. Nincs olyan pont, ahol az energia végtelen lenne, vagy ahol a mező széttörne. Még azokban a konfigurációkban is, ahol a moduli mezők látszólag szingularitásba futnak, például ahol a torusz geometriája degenerálódik, a teljes rendszer geometriája sima marad. Ezeket a pontokat a matematikában orbifold pontoknak hívják, és a húrelmélet ismeri és kezelni tudja őket. Így tehát a húrelmélet nem csak új kozmikus húrokat jósol, hanem egy új gondolkodásmódot is kínál. Nem a téridő sérül meg a húr mentén, hanem finoman átrendeződik, akár úgy is, hogy közben az extradimenziók teljesen új táncba kezdenek. Ez a tánc lehetővé teszi a topológia megváltozását, új vákuumállapotokat, és talán, ki tudja, a világ újraalkotását is egy húr mentén. Hogyan néz ki a téridő geometriája egy húrelméleti kozmikus húr körül? Ha egy kozmikus húrt beágyazunk a téridőbe, az nem csak úgy ott lebeg, mint egy madzagon felejtett hajcsat. Nem. A gravitáció törvényei szerint bármi, aminek van energiája, az hajlítja magát a téridőt. Mégpedig nem is akárhogyan. És mivel ezek a húrelméleti kozmikus húrok rendkívül energiadús objektumok, a környezetük geometriája szükségszerűen megváltozik. A legfeltűnőbb hatás a húr körüli deficitszög. Képzeld el, hogy sétálsz körbe egy ilyen húron. Nem kell messzire menned, egy nagy kört rajzolsz köré, majd visszatérsz kiindulási pontodra. A meglepetés akkor ér, amikor megméred, milyen szöget zárt be az útvonalad. Nem 360 fokot, hanem annál kevesebbet. A téridőből hiányzik egy szelet, mintha egy szelettortát kivágtak volna az univerzumból, és a széleket összevarták volna. Ezt hívjuk deficitszögnek. A klasszikus kozmikus húrok esetén ez a szög arányos volt a húr feszültségével. A húrelméleti húroknál ugyanez igaz, csak itt a feszültség nem egyszerű skalár, hanem a moduli tér metrikájából származik. A csavar ott van, hogy ezeknél a húroknál a deficitszög nem folyamatosan változhat. Mindig egy racionális tört része lesz a teljes körnek. Például a tanulmányban bemutatott megoldásoknál a szög gyakran 2π12 része, azaz pontosan egy 16-odnyi hiányzik a körből. Ez nem véletlen. A megoldások mögötti matematikai struktúra, az úgynevezett modularitás megszabja, hogy milyen típusú szimmetriát engedélyezettek a belső térben. Ezek a szimmetriák azt is meghatározzák, hogy a deficitszög mennyire lehet egészséges. Ez egyfajta kvantálódás. Nem minden szög megengedett, csak a jól viselkedő, szimmetrikus értékek. A másik érdekes geometriai jelenség a húr környezetének térfogata. Normál esetben a sík tér két dimenzióban úgy viselkedik, hogy minél messzebb mész, annál nagyobb területet fogsz be. De egy ilyen húr körül ez nem mindig igaz. Ha a deficitszög elég nagy, akkor a téridő már nem kúpszerű, hanem hengeres. Olyan, mintha a téridő nem kifelé tágulna, hanem valahogy elnyúlna a végtelenbe, mint egy cső. Ezt hívjuk cilindrikus szingularitásnak, és a tanulmány szerint pontosan 12 húr együttesen képes ilyet létrehozni. Mi történik, ha még többet pakolunk egymás mellé? Akkor az egész sík bezáródik,
Azaz már nincs többé végtelen tér. A húrkörnyezet teljesen beburkolja a teret, létrehozva egy kompakt, zárt geometriát. Ha ezt két megfelelően szimmetrikus húrkonfigurációval tesszük meg, például két 12 húr hosszúságú rendszerrel, akkor a téridő teljes szerkezete egy K3 nevű zárt Calabi-Yau sokasággá alakul. Igen, ez már nem csak téridő, ez geometria szintű mágia. A gravitációs hatások tehát nem csak hogy jelen vannak, hanem pontosan követik a moduli mezők dinamikáját. A téridő válasza nem esetleges, hanem finoman összehangolt a belső tér változásaival. A Ricci görbület, amely megmondja, mennyire nyomódik össze a téridő, pont ott is úgy jelenik meg, ahol a belső geometria változik. A húrelmélet ezzel lényegében összeköti a makro- és mikroszkopikus világot. Az extra dimenziók rezgődései befolyásolják a nagy téridő struktúráját. Ez pedig nem csak esztétikailag szép, fizikailag is mély. Azt sugallja, hogy a téridő nem egy passzív aréna, hanem egy élő szövet, amely a legkisebb húrrezgésre is reagál. Akár úgy, hogy egy szeletet kivág magából, csak mert egy Calabi-Yau tér egy kicsit feszül. Mi történik az extra dimenziókkal a húr közelében? A legtöbbünk számára a téridő azt jelenti 3 irány, amerre mehetünk, és egy idő, amelyben előrefelé sodródunk. A húrelmélet azonban azt mondja, nem. Van itt még legalább 6 irány, csak ezek annyira kicsik, hogy nem látjuk őket. De ezek a kicsi irányok, az extra dimenziók egyáltalán nem passzívak. Sőt, a húrelméleti kozmikus húrok megmutatják, hogy ezek az extra dimenziók vadul táncolnak, ha egy húr környékén járunk. A legmeglepőbb jelenség az úgynevezett dekompaktifikáció. Ez az, amikor egy extra dimenzió, mondjuk egy irány egy 6-dimenziós belső térben, hirtelen kimílik, és végtelen hosszúvá válik. Olyan, mintha egy összegyűrt papírlap kisimulna, és hirtelen kifeszíteni a téridőt. A tanulmányban szereplő megoldásig szerint ez a dekompaktifikáció nem a húr körüli téridő középpontjában történik, hanem éppen a széleken, vagyis hatalmas távolságokra a húr tengelyétől. Ez elsőre paradoxonnak tűnik. Miért nem a húr közelében történik a legnagyobb torzulás? A válasz a moduli mezők viselkedésében rejlik. Ezek a mezők, amelyek az extra dimenziók geometriai jellemzőit írják le, úgy viselkednek, mint logaritmikusan növekvő függvények a távolság függvényében. Ahogy egyre távolabb kerülünk a húr magjától, úgy nő például a belső tér térfogata. Ez olyan, mint amikor a távcső objektívjét csavarod kifelé. A látómező egyre nagyobb, de a kép elvékonyodik. Itt viszont a tér maga tágul, és a legmeglepőbb, ez az egész folyamat teljesen sima. Nincs semmiféle fizikai szingularitás, semmilyen végtelen energia vagy görbület. A belső tér úgy dekompaktifikálódik, hogy közben a teljes 10-dimenziós téridő Ricci-lapos és Kähler marad, vagyis tökéletesen alkalmas a húrelmélet követelményeinek kielégítésére. Ez olyan, mint egy épület, amelyben az egyik szoba folyamatosan nő. Mégis a ház szerkezete stabil marad. Létezik ennek az ellentéte is, amikor a dekompaktifikáció nem a végtelenben, hanem egy konkrét pontban történik meg, például a húr középpontjában. Ez már sokkal drámaibb geometria. A téridő szövete egy pontban szétszakad, és az extra dimenziók ott, azon a ponton kitörnek az addigi korlátozottságukból. Ez sem szingularitás, hanem egy különleges, de jól definiált geometriai konfiguráció, ahol a Calabi-Yau tér kifordul önmagából, de nem szakad el. És mit lát ebből egy kívülálló megfigyelő? A válasz semmit, legalábbis közvetlenül. A dekompaktifikáció ugyanis rendkívül lassan megy végbe. A tanulmány szerint az a távolság, ahol ez a kitágulás ténylegesen érzékelhetővé válik, logaritmikusan hatalmas. Egy tevé nagyságrendű energiahoz tartozó extra dimenzió például csak olyan távolságban nyílna ki, amely messze túlmutat az univerzum jelenlegi horizontján.
Ezért ezek az objektumok kvázi lokalizált, kozmikus húrokként viselkednek. Az effektusaik csak elméletben észlelhetők, gyakorlatban nem. De ez nem jelenti azt, hogy érdektelenek lennének. Épp ellenkezőleg. Ezek a dekompaktifikációs pontok matematikailag úgy viselkednek, mintha különféle topológiájú vákuumállapotokat kötnének össze. Más szóval ezek a húrok lehetnek a hidak két különböző univerzum geometria között, mint egy átjáró, amely egyik Calabi-Yau térből a másikba vezet. Egyfajta topológiai teleportációs kapu. Összefoglalva, a húrelméleti kozmikus húrok nem csak a téridőt torzítják, hanem az extradimenziók viselkedését is radikálisan megváltoztatják. Néha óvatosan felfújják őket a végtelenbe, máskor egyetlen pontban robbantják ki a geometriai változást, de közben mindig megőrzik a húrelmélet alapvető szépségét, a szimmetriát, a simaságot és a dinamizmust. Ez pedig arra utal, hogy az univerzum maga is sokkal rugalmasabb és változékonyabb, mint ahogy eddig gondoltuk. Milyen szerepet játszanak a nem kompakt Calabi-Yau sokaságok? A húrelmélet egyik legcsodálatosabb felfedezése, hogy a világunk nem csak el van rejtve 6 extra dimenzióban, hanem ezek a dimenziók olyan geometriai szerkezetet öltenek, amely hihetetlenül szigorú matematikai feltételeknek felel meg. A legfontosabb ilyen szerkezet a Calabi-Yau sokaság, egy olyan Ricci-lapos, Kähler-típusú komplett sokaság, amely képes fenntartani a húrelmélet szuperszimmetriáját. De a legtöbb ilyen vizsgálat eddig csak kompakt Calabi-Yau tereket nézett. Zárt, véges kiterjedésű belső világokat. A stringi Cosmic Strings tanulmány azonban teljesen új irányba viszi el a gondolkodást. Bemutatja, hogy léteznek nem kompakt Calabi-Yau terek is, amelyek tökéletesen alkalmasak vákuum megoldások alapjául. Ezekben a megoldásokban az extra dimenziók térfogata nem zárt, nem véges, hanem kifut a végtelenbe. És mégis minden szükséges tulajdonsággal rendelkeznek ahhoz, hogy a húrok létezzenek bennük. Az ilyen nem kompakt megoldások középpontjában a fibrált geometria áll. Az egész 10-dimenziós téridő úgy épül fel, mint egy bázisteret, mondjuk a síkot, lefedő szálköteg, ahol minden ponthoz egy torusz vagy egy bonyolultabb Calabi-Yau szerkezet tartozik. Ez a fibrált szerkezet azt jelenti, hogy a belső tér alakja pontonként változhat, sőt, bizonyos pontokon teljesen megváltozhat a topológiája is. Ez a matematikai háttér kulcsfontosságú volt annak bizonyításához, hogy a korábban tárgyalt kozmikus húrok nem csak hogy lehetséges megoldások, hanem pontos, Ricci-lapos geometriai objektumok. A szerzők egy különleges holomorf, kettőten pont amorf formát konstruáltak, amely soha nem tűnik el, és amely alapján felépíthető egy Ricci-lapos K-Heller metrika az egész 10-dimenziós sokaságon. Ez olyan, mintha egy zenei skálára ráillesztenénk egy tökéletesen harmonikus dallamot. Ha a skála nem is véges, a hangzás mégis tiszta marad. De miért fontos ez? Azért, mert ezek a nem kompakt Calabi-Yau sokaságok lehetőséget adnak arra, hogy olyan téridő geometriákat írjunk le, amelyek lokálisan úgy viselkednek, mint egy teljes húrelméleti megoldás, de nem kell hozzájuk komplett univerzumot zárni. Ezek lehetnek lokális modellek, építőkövek egy nagyobb elmélethez, vagy akár olyan topológiai átmenetek színterei, amelyek egyik kompaktifikációt egy másikba vezetik át. Ez utóbbi különösen izgalmas. A topológiai változások ugyanis a klasszikus fizika szerint szingularitásokkal járnak. A téridő ott szakad, de a húrelmélet és különösen a nem kompakt Calabi-Yau háttér megmutatja, hogy ezek a változások szelíden is lejátszódhatnak. Egy kozmikus húr lehet például egy instantonszerű objektum, amelyen keresztül a világ átszövődik egy másik vákuumállapotba. A húr középpontjában az extradimenziók topológiát váltanak, és a téridő maga követi ezt a táncot.
Sokan úgy gondolták, hogy a Calabi-Yau megoldások csak elegáns játékszerek, komplikált, de zárt terek, amelyekben a húrok rezeghetnek. A nem kompakt Calabi-Yau sokaságok viszont azt sugallják, hogy a valóság ennél sokkal dinamikusabb. A téridő geometriája nem csak a háttér, hanem maga is része a játéknak. Folytonos, de mégis határozott váltásokkal, topológiai mozdulatokkal és, mint egy karmester. A húrelmélet vezényletével. Ez a felismerés új utakat nyit a húrelmélet kozmológiai alkalmazásaiban is. Mert ha a világunk lokálisan ilyen nem kompakt megoldásokba ágyazódik, akkor elképzelhető, hogy az univerzum valójában egy hatalmas, strukturált Calabi-Yau felhő, amelyben a kozmikus húrok a geometriát magát is újraformálják. És ha ez így van, akkor az univerzum maga nem csak tér, hanem egy hatalmas, élő szimfónia. Milyen új lehetőségeket kínálnak ezek az objektumok a topológia változására? A klasszikus fizikában a téridő olyan, mint egy feszített vászon, sima, folyamatos, de alapvetően rugalmatlan. Ha egy darabját megpróbálod megcsavarni, kiukad. Ha áttolnád rajta a kezed, kiszakad. Ez az Einstein-féle téridő geometrikus eleganciája, de egyben korlátja is. A húrelmélet viszont nem így gondolkodik. Ott a téridő nem egy merev szövet, hanem egy dinamikus mező, amely képes topológiai váltakra, és ezekben a váltásokban a húrelméleti kozmikus húrok egészen új szerephez jutnak. A tanulmány egyik legizgalmasabb felismerése, hogy ezek a húrok nem csak energiasűrűséggel rendelkező objektumok, hanem a topológiai átmenetek katalizátorai is lehetnek. Olyanok, mint a világ strukturális átalakulásának sebhelyei, vagy éppenséggel varratai, ahol a téridő egy adott kompaktifikációból egy másikba ugrik át, ott ezek a húrok jelen lehetnek, mint geometriai közvetítők. De hogyan történhet meg ez a váltás? A válasz meglepő módon egyszerű, úgy, hogy a moduli tér, vagyis az extradimenzió geometriai paramétereit leíró absztrakt tér különböző pontjainak megfeleltetett vákuumállapotok között létezik egy folytonos útvonal. Ez az útvonal azonban nem mindig sima. Lehet, hogy át kell ugrani rajta egy szakadékon. Egy ponton, ahol a geometria látszólag széttörik. De a húrelmélet szerint épp itt jöhet képbe a kozmikus húr. Egy ilyen húr mentén ugyanis az extradimenziók paraméterei, például egy Calabi-Yau tér mérete, komplex struktúrája vagy torzítása folyamatosan változhatnak. És bizonyos pontokon elérhetik azt az állapotot, ahol a tér topológiája megváltozik. Itt nem egyszerűen egy kis alakítás történik. Itt egy másik univerzum geometria születik. És ami lenyűgöző, ez az egész történhet anélkül, hogy bármiféle fizikai szingularitás lépne fel. Ez a jelenség összhangban áll azzal, amit korábban a matematikusok is sejtettek, hogy két különböző Calabi-Yau tér valójában lehet topológiai testvér, ha létezik köztük egy úgynevezett conifold tranzíció, egyfajta geometriai kapu, amelyen keresztül az egyik topológia átfolyhat a másikba. A húrelméleti kozmikus húr itt pontosan ezt a kaput testesíti meg, de nem csak matematikai elvontságban, hanem fizikai téridő konfigurációként. És még valami különös, ezek a húrok nem szigetelt jelenségek. A tanulmány szerint több ilyen húr akár összeilleszthető egy zárt térbe. Például 24 húr egy kompakt K3 térré válhat, ha megfelelően konfiguráljuk őket. Ez azt jelenti, hogy a húrok topológiai hatása összegezhető, sőt, szerkeszthető, mint amikor több zenedarab egy nagyobb műrésze lesz, de nem csak hangzásban, hanem szerkezetben is. Ezzel elérkeztünk a kozmológia széléhez. Ha ezek a húrok valóban képesek topológiai váltásokat előidézni, akkor elméletileg elképzelhető, hogy az univerzumunk valaha ilyen változáson ment át, vagy akár jelenleg is megy. Az inflációs korszakban például, amikor a világ mérete exponenciálisan növekedett,
Lehetséges, hogy bizonyos kozmikus húrok mentén új vákuumállapotok jöttek létre. Minden ilyen húr egy sejtés lehet a multiverzum létezésére, ahol minden téridődarab más és más Calabi-Yau struktúrát hordoz. Tehát a húrelméleti kozmikus húrok nem csak hogy új típusú objektumok, hanem új funkciót is betöltenek a fizikában. Ők lehetnek a téridő újrarendeződésének, a vákuumok közti váltásoknak, sőt, egy másik világ megszületésének geometriai szülőcsatornái. Ez már nem csak fizika, ez egyfajta kozmikus építészet. Valóban létezhetnek ezek az objektumok a valóságban. A tudomány egyik legősibb kérdése, hogy mi az, amit csak papíron lehet leírni, és mi az, ami az univerzumban is valóban jelen van. A húrelméleti kozmikus húrok, bármennyire is egzotikusan hangzanak, nem csupán matematikai fantáziák. Valós, stabil, energiasűrű objektumként viselkednek, amelyek tökéletesen illeszkednek a húrelmélet szigorú követelményeihez. De ez vajon elég ahhoz, hogy kijelentsük, a természet valóban ilyeneket gyárt? Kezdjük a stabilitás kérdésével. Egy fizikai objektum csak akkor létezhet, ha nem esik szét azonnal, amint megszületik. A tanulmány alapján ezek a húrelméleti húrok pontos megoldásai az alacsony energiás, effektív húrelméleti egyenleteknek. És ami még fontosabb, sok esetben valódi Ricci-lapos Keller-geometriák mentén épülnek fel. Ez azt jelenti, hogy nem csak első közelítésben, hanem teljes konzisztenciával is működnek, akár perturbatív korrekciókkal együtt is. Sőt, sok ilyen megoldásról tudjuk, hogy nem szingularitásokkal járnak, hanem teljesen sima geometriák. A moduli mezők, amelyek az extra dimenziók jellemzőit írják le, ugyan hevesen változnak, de sem a téridő, sem az energiasűrűség nem válik végtelenné. Ez azért kulcsfontosságú, mert így ezek az objektumok elkerülik a klasszikus gravitáció problémáit. Nem omlanak össze fekete lyukká, nem sugároznak végtelen energiát, és még csak nem is szakítják ki a téridőt. Na de ha léteznek, miért nem látjuk őket? A válasz meglepően egyszerű, de annál frusztrálóbb. Az ilyen húrok hatása rendkívül lokális és szelíd. Az általuk okozott téridő torzulás, a deficit szög például gyakran csak néhány foktized. Ráadásul a dekompaktifikációs hatás az, amikor az extra dimenziók ténylegesen kinyílnak, csak logaritmikusan hatalmas távolságokon válik jelentőssé. Magyarán, amíg nem megyünk el sok-sok fényévmilliárdnyira egy ilyen húr környezetében, esélyünk sincs közvetlenül érzékelni. Persze vannak más lehetőségek. A húr általi topológiai váltások, vagyis amikor az univerzum egy vákuum állapotból egy másikba ugrik át, elméletileg nyomot hagyhatnak a kozmikus mikrohullámú háttérsugárzásban, vagy akár a gravitációs hullámokban is. De ezek az effektusok valószínűleg nagyon halványak, és ha voltak is ilyen események az univerzum történetében, már rég kimosódtak a jelenlegi mérési határokból. Van azonban egy másik szempont is, az elméleti szükségszerűség. A húrelmélet belső konzisztenciája gyakran olyan objektumok létezését követeli meg, amelyeket még sosem láttunk. Például débránokat, orientifoltokat, fluxusokat, vagy épp kozmikus húrokat. Ha elfogadjuk, hogy a húrelmélet az univerzum alapvető leírása, akkor ezek az objektumok nem csak lehetségesek, hanem valószínűsíthetőek. Nem látjuk őket, mert vagy túl ritkák, vagy túl rejtettek. De a háttérben ott lehetnek és formálhatják a világ szerkezetét. És ne felejtsük el azt sem, hogy ezek az objektumok újfajta gondolkodásmódot is kínálnak. Nem csak azt mutatják meg, hogy a téridő és az extra dimenziók dinamikusak, hanem azt is, hogy az univerzum topológiája, vagyis szerkezeti mintázata is változhat. Ez a felismerés túlmutat a klasszikus fizika határain. Arra utal, hogy a világ maga is egy élő, formálható entitás, ahol egyetlen húr mentén az egész téridő átszövődhet valami egészen másba. Tehát, hogy léteznek-e ezek a húrelméleti kozmikus húrok a valóságban? Talán igen, talán nem. De ami biztos,
A lehetőségük már most megváltoztatja azt, ahogyan az univerzumról gondolkodunk, és néha ez az első lépés ahhoz, hogy egyszer majd tényleg megpillantsuk őket, akár egy részecske kísérletben, akár egy gravitációs hullámban, akár a háttérsugárzás egy rejtett rezdülésében, vagy egy újabb topológiai átbillenésben, amely a világot újraírja, halkan, de végérvényesen. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ezen a nem mindennapi utazáson, a húrelméleti kozmikus húrok és a Calabi-Yau terek elképesztő világában. Ha valaha is úgy érezted, hogy a téridő egyszerű háttér, remélem most már sejted. Sokkal inkább egy aktív, alakváltoztató közeg, amely talán még önmagát is újra szabja. Nagyon kíváncsi vagyok a gondolataidra. Írd meg kommentben, te mit gondolsz. Létezhetnek ezek az objektumok a valóságban? Van-e helyük a kozmológiai modellünkben? Vagy épp melyik rész ragadott meg leginkább? Beszélgessünk róla a hozzászólások között. Mindig öröm a közös gondolkodás. Ha szeretnél a csatorna fejlődéséhez is hozzájárulni, és szívesen támogatnál, csatlakozhatsz csatornatagnak is. Ezzel extra tartalmakhoz, szavazásokhoz és kurisszák mögötti anyagokhoz is hozzáférhetsz. És persze ne felejts el feliratkozni, ha még nem tetted. Nyomd meg a kis harangot is, hogy ne maradj le a következő videókról. Rengeteg izgalmas téma vár ránk még, a téridő szerkezetétől a tudat miben létéig. Ha érdekel a világ működése, és úgy sejtem igen, akkor nézz szét a többi videóm között is. Akár kozmológia, akár kvantumfizika, akár filozófiai mélységek érdekellek. Biztosan találsz olyat, ami gondolatokat ébreszt. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.